készítettem, hogy egy kicsit beszéljünk a hatékony marketing tartalomról, a honlapszövegekről. Szövegek minden weboldalon vannak, és van egy olyan tévhit, ami kering a világban, és többször találkozok vele. Nagyon sok ügyfél úgy gondolja, hogy ma már az emberek nem olvasnak. Ezért szövegekre nincsen szükség. Ez tévedés. Szövegekre szükség van, ha ez így lenne, hogy az emberek nem olvasnának, akkor a hírportálok, a könyvnyomdák, a könyvesboltok, azok mind tönkre mennének, mert hiszen az emberek nem olvasnak. Ez nem igaz. Ha azt mondanám, hogy van egy könyvem, amit biztosan elolvasnál, és 250 oldalas, mohón, habzsolva falnád a lapjait, és alig várnád, hogy a végére érj, és amikor a könyvet odaadnám neked, és neked ezt haza kellene vinned, és csak otthon kezdhetnéd olvasni, úgy gondolnád, hogy életed leghosszabb útja, amíg hazaérsz, mert már azonnal elkezdenéd olvasni. Van ilyen, és ez nem csak teória, ez az a könyv, ami mondjuk rólad szól. Tehát az lenne a címe, hogy 50 dolog, amit Kovács Ferencről tudni kell. És ez egy 250 oldalas könyv, és ha ezt odaadnám Kovács Ferencnek, biztos vagyok benne, hogy rohadtul izgalmasnak tartaná, hogy vajon mit gondolnak róla azok az emberek, akik összeállították ezt a tartalmat, hogy tévednek, igazuk van-e, hogyan látják őt mások. Ugye, hogy ez a könyv érdekes lehet? Most ez a könyv azért érdekes, mert arról szól, aki olvassa. A jó weboldal tartalom is attól jó, hogy arról szól, aki olvassa. Nem pont személyesen, hanem az ő problémájáról szól. Ne magunkról beszéljünk, ne legyünk unalmasak, hanem beszéljünk arról, ami a látogatót érdekli, ami miatt ő odajött, az ő problémájáról, mi lesz vele, ha miben tudunk mi neki segíteni, mi lesz vele, hogyha a szolgáltatásunkat igénybe veszi, vagy a termékünket megvásárolja, a termékünket elkezdi használni, milyen végeredményre számíthat, hol tudunk neki segíteni. Nézzük meg a címsort. A címsor lehet egy unalmas, rólam, mint a honlap tulajdonosáról szóló történet. Itt tudom, én mondok egy példát. Víztisztítással foglalkozunk 25 éve. Ez a címsor. Hát ez arról szól, hogy én mivel foglalkozok, meg egy életkor van benne, hogy mióta foglalkozok vele, vagy egy évszám. Azt akkor mi van? Ez egy dicsekvés, egy magamról beszélés. Nem ez fogja az ügyfelet meggyőzni. Mert 25 éve csinálhatja valaki, úgyis szarul csinálja. Meg úgy is csinálhatja, hogy jól csinálja. Ez a 25 év is csak egy szám. Valakinek 30, valakinek 20, valakinek 15, de hogyha az fel annyiért tudja adni ugyanazt a márkát, mint én, akkor nyilván ott fogja megvenni, kit érdekel, hogy ki hány éve csinálja. Tehát nem az a lényeg, hogy mi mióta csináljuk, mit csinálunk, stb., hanem az a lényeg, hogy az ügyfél mit szeretne, az ő nyomógombja mi, őt mi mozgatja. Ha viszont azt írom ki, hogy palackozott víz helyett vegyél víztisztítót, mert spórolsz havonta 5000 forintot, és még cipekedned sem kell, egy csomó olyan előnyt elmondtam az ügyfél számára, amit átérez. Igen, mindig nézi az ásványvizek árát, hol akciós, hol nem akciós. 2, hát nagyon sokat kell cipekedni. Azt kell mindig végignézni, hogy mi az, amiben tudunk segíteni a látogatónak. A te üzleti hatékonyságod attól fog függeni, hogy ez a szöveg milyen. Ha az egy unalmas Wikipédia, a negyedéig nem olvassa végig, kioltod benne a kíváncsiság szikráját,
és bezárja az oldalt. És ha még érdekli egyáltalán a téma, mert nem tudtad annyira halálra mutatni a témát és dobta egy időre, akkor a konkurenciát megtalálja, és ha neki jobb a szövege, ott le is adja a megrendelést, vagy az ajánlatkérést. Te pedig hoppá maradtál. Tehát fizethetsz te 100 000-eket AdWords-re, vagy Google Ads hirdetésekre, Facebook hirdetésekre, kereső optimalizálásra, csinálsz te bármit. Ha a szövegeid unalmasak a weboldalon, akkor egyszerűen nem fogsz eredményt elérni, és a konkurenciának csinálod a bizniszt. Hiszen utána megy tovább a látogató. A szövegírás egy nagyon komplex terület. Külön kell foglalkozni a címsorokkal, külön kell a tartalom felépítésével, ugye több blogból, több részből kell álljon. Külön kell foglalkozni az alcímsorokkal, a logikával, hogy mi az, amivel kezdjek, utána hova kell eljussak, és végül hol kell befejezzem az egész gondolatsort a szolgáltatásommal kapcsolatban, vagyis igazából az ő problémájával kapcsolatban. De ha ügyesen írunk, ez a kettő pontosan ugyanaz lesz. A weboldalunkon meg tudjátok nézni, hogy mikor van ilyen tréning, és hogyha ez érdekel titeket, akkor jelentkezzetek. A tréning tematikája tulajdonképpen két részből áll, 3 részből áll, bocsánat, most már 3 részből áll, korábban 2 volt, most már 3. Az első rész marketing szövegírás. Itt meg fogjuk azt nézni, hogy hogyan tudok a látogató szemével írni. Milyen hirdetéseket csináljunk. Mi legyen a hirdetésem szövege, milyen hosszú legyen, hogy nézzen ki, hogyan épüljön fel. Ez mind-mind kommunikációs stratégia, milyen olyan ütős trükkökkel vértezzük fel a tartalmainkat, szövegeinket, amik be fognak válni a látogatóknál. Tehát ez az első rész. A második rész, hogy hogyan tudjunk a szövegeinkkel megfelelni a Google keresőnek, tehát kereső optimalizálási szempontból fogjuk megvizsgálni a szövegeket, milyen kulcsszóra keresnek az emberek, nekem ezeket a kulcsszavakat hogyan kell beépítenem a teljes tartalmamba, a címsortól az utolsó mondatig, és hogyan tudom ezeket a formai követelményeket úgy teljesíteni, hogy még egészséges és érdekes szövege maradjon mellette, tehát a látogatónak is feleljen meg, amit az első etapban, és a Google-nek is, amit a második etapban veszünk. És van egy harmadik rész, ez pedig, hogy ma már a mesterséges intelligencia idejében hogyan hasznosítsuk az ő erőforrását, hogy ne nekem kelljen tényleg mindent megírnom, vagy mindent kitalálnom. Legyen egy közös munka a ChatGPT-vel. A harmadik etap a ChatGPT-ről fog szólni, hogyan írassunk szöveget a mesterséges intelligenciával, hogy ez egy izgalmas, jó, érdekes szöveg legyen. Előre mondom, nem valószínű, hogy az általa írt szöveget egyszerűen copy-pastéval be tudjuk helyezni az oldalba, mert ennyire még nem jó, de egy olyan jó alapot tud adni, amit ha egy picit ezekkel a pszichológiai dolgokkal, amiket itt az első, azokkal a SEO-s, amit a második etapba veszünk át, dolgokkal felvértezzük, akkor ebből lehet egy nagyon jó honlaptartalom, lehet egy nagyon jó blogcikk, lehet egy kiváló Facebook poszt, vagy akár hirdetések is, amik utána remekül fognak működni. Bízom benne, velünk tartasz, várom sok szeretettel valamelyik szövegírás tréningünkön.